akkor ha itt már nem látható a falakon, de a díszítésében az volt, hogy az apszarák a tej-óceánban fürdenek. Ugye mi a tej-óceán? Hát ennek köszönhetően, ugye amikor a Dő és a Férfi egyesülésével ugye létrejön az ejakuláció, ez szimbolizálja így formában az egész építmény. Ennek az eredeti, nagyon szép partfreskóit Ankorban lehet látni, ott mindjárt a keleti kapunál bemegyünk és körbejárjuk, hogy ezáltal a tej-óceánban fürdenek a nők. Miért a tej-óceánban? Hát a megtermékenyülés miatt nagyon egyszerűen. És ugye ez az egész alakulát majd akkor, amikor a buddhista hitű tájok jönnek ide